Igen. A gyávával fogunk kezdeni, úgyhogy akkor kezdődjék a Stanley Parable Ultra Deluxe maradék befejezése. És akkor innen köszöntöm a bot nézőket. Developed Kraus. Az előbb kiléptem azért, mert valamit meg akartam tenni. Állítsuk be az időt. Jó van. Jó van, most van. Várjál, PM van. 6. 10. Mennyi? Mit van? Ó, megvan. Igen. Most jönnek a csúszka állítások. Oké. Igen, mit szeretnél mondani? Igen. A legtöbb játékos nem állítja be pontosan, basszus, ilyet is figyel a játék, mert ugye nézi, hogy a gép rendszerében mennyi az idő, és mi beállítottuk pontosan. És értékelő a játék ezt. Mi van? Állítsam legközelebb a favorit, tehát a kedvenc időszakomra. Van nekem olyan, hogy kedvenc időszakom? És mennyire... hagyjuk. Igen, jó van, ott kezdjük, ahol a múltkor abba hagytuk. Ugye most a Stanley Parable 2 van bent, ez nem a folytatás, ezt ne felejtsük el. Ja, innen egy kicsit ezt légy szíves, hozz ki, köszöntem szépen. Most ha nem gond az intrót, azt nem hagyom, mert ott vannak a lufik, amiket megszavaztatok. Hogy aztán a 427-es alkalmazott, nagyon egyszerű munkája van, gombokat nyomogat utasításra. Monitoron kapja az utasítást, hogy melyik billentyűt kell megnyomni. Én, ha ilyen munkát kapnék, én lehet, hogy ott hagynám 5 percen belül. Semmi kreativitás, csak monotonitás, az nekem nem asztal. Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. Igen, egy napon Stanley valami ott vett észre, ami nem volt. Nem jött. Utasítás, eltűntek a kollégái, bla bla bla. Ismerjük? És ott vannak a lufik, bazzek. Ez szarok. Egyébként nem tudom, ennek a játéknak van egy olyan kurva jó vibe, a hangulat, hogy jó mászkálni ezekben az üres irodákban. Nem tudom miért, a grafika olyan smooth, olyan kellemes. Ilyenekre szokták megcsinálni a sétaszimulátorokat, ha éppen nem keverik bele a horrort. Na most már én vagyok. Azt próbálom megnézni, hogy itt van-e valami változás. Valami kép. Nincs. Na jó, hát most azt a véget választjuk, hogy becsukjuk az ajtót. But Stanley simply couldn't handle the pressure. What if he had to make a decision? What if a crucial outcome fell under his responsibility? He had never been trained for that. No. This couldn't go anywhere except badly. The thing to do now, Stanley thought to himself, is to wait. Nothing will hurt me. Nothing will break me. In here I can be happy forever. I will be happy. Hát ebben az esetben, hogyha a számítógépen nem jönne üzenet, én biztos, hogy valami játékot rátelepítenék és csapnám. But the one thing he knew for sure beyond any doubt was that if he waited long enough, the answers would come. Eventually, someday, they would arrive. Soon. Tényleg, ti mit tennétek akkor, hogyha dolgoztok, egyszer csak nem jön utasítás, ha már olyan a munkátok, körbenéztek és eltűntek a kollégák. Mi lenne az első, amit csinálnátok, miután megnyugodnátok, hogy oké, valószínűleg nem az idegenek rabolták el őket? Na mi van?
Ennyi volt? Ennyi volt a gyáva ending, hogy beszél, aztán csá. Egyébként volt egy ilyen film, basszus, nem fog eszembe jutni a neve. Arról szól az egész, hogy az egész világon egyetlen egy ember marad, mindenki más eltűnik. És eleinte ugye tök happy meg minden, hogy fú, most el tud menni, el tudja venni ezt a cuccot, össze tudja rakni, tudja nézni, csak aztán az emberi lélek legmélyebb dolgai úgy előjönnek, nem úgy neki személyesen, hanem ami minden emberben benne van. A szociál élet, hogy annak a hiánya, mert nem tud, tehát akármit csinál, azt csak ő tapasztalja meg, senki más nem látja, senki más nem hallja, és ez egy ilyen lelki görcsöt okoz a csávóban. Hazamennék, tartanék egy extra kajaszünetet, előtte persze rodeóznék a forgószékekkel. Hát nem tudom, hogy mit csinálnék. És szétnéznék a vezetőség irodájába. És megnézem, hogy ott mik vannak, mert nem tudom. Csak úgy sejtem. Meg bemennék a kantinba, vazzek, hát ez tele van kajával. Miért mindig a kaja jut eszembe nekem is? Ott vannak a legjobb piák. Hát igen. Közben nézem, hogy melyik izé. Nem tudom egyébként. De valószínűleg szétnéznék az irodába, hogy egy kurva nagy gyárba dolgozok, hatalmas. És egyszer voltam az új irodájukban, hát egy labirintus. Tehát nagyjából olyan, mint ez, ami itt van, csak picit más. A térképen kívül nagyon fel az az első... Ja, jó, oké, tudom, ezt már megcsináltam annó PS-en, most megcsinálom újra. Nincs itt a vödör. Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter Pálya how hard Stanley 134. looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Igen. Igen. Hoppá! Kiestünk az ablakon. Stanley assumed he'd broken the map. És fehér minden. Narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Micsoda, are you sick of this gag yet? Ja, hogy ez előttem van, mint szöveg. No. Then in that case we'll continue. But now, here comes the real question. What do you think would have happened if you had told me that you wanted this to stop? Do you think it would have been particularly different? Would I have taken the same idea but rephrased it superficially to fit that answer? Perhaps you never would even have thought of it if I hadn't brought up the issue in the first place. Oh, now think about it. Will it be worth it for you to restart and then come back here just to do the other option? Clearly, this whole gag takes some time. What if the other option is even longer? How long will you spend in total just to have heard all Most arra lennék kíváncsi, ha még egyszer idejövök, akkor mi van? Perhaps you've just played the other option, and now you've come to see what happens in this one. So, what do you think? Which choice was the better one? Imagine if you had selected continue on your first playthrough, how tantalizing it would be not knowing what happens when you pick the other option. Indeed, you are one of the lucky ones. Though if the other option is really miserable to listen to, then perhaps you're not. In fact, I'm just going to say that no one who's listening to this is lucky. Well now, I've built up the other options so much that I'm going to stop talking and mennyi időt mondott fel a kommentátor continue with the game or just sit in this spot forever and ever. Cheers. És ez most addig így marad, amíg én meg nem nyomom a combot. És nem nyomom meg, mert jó nekem itt, mert olyan békés így a nagy semmiben lebegni. Basszus, mondjuk itt vannak ezek a szövegek. Szikla, nem értem a kérdést. Ez mindennapos, elmennek egyszerre kávé, cigit, kajaszünetre minden sorrendben. De az összes kollégád, nem csak akik közvetlen melletted dolgoznak, az összes eltűnne. Most az addig van, amíg... Várjál. Ezután egósz és távoz az ablakon, Stanley válasszal az igent vagy a nem lehetőséget. Ha az igen lehetőséget válaszol,
Na várj, és ha yes? Nem tudok rányomni. Innentől manuális újraindítás van. Jaj, Frenzy, nem tudom, ma már egyszer összekevertem őket, valamiért bocsánat, igen, jó, igen, Frenzy, igen, elolvastam, nem várjál, Sziklának milyen a izéje? Ja, igen, ugyanaz a szín, megint ugyanabban a színben vagytok, legalábbis én abban látlak titeket. Na ezzel is majd csinálunk valamit. Igen, tehát Frenzyről szólt az előbbi. Jó van, hagyjatok. Visszajött megint az, hogy szín alapján látom a nézőket. Azt nem, ez egy manuális újraindítás lesz, mert itt semmi nem történik. Várjál, valami eldurrant az előbb hangeffektileg. Ez elég rasszista. Nem a bőrszínről volt szó. A karakterszínről. Az se jó. Na jó, hagyjatok még. Ezt nem hiszem el. Kihozzátok belőlem a sodorot. Megint a gémegem. Megpróbáljuk azt még egyszer, mert ha az igenre nyomunk, akkor egy másik dolog történik, és azt meg akarom nézni. Egy kicsit erőszakoskodni kell, és akkor tudunk csak felmenni. Ez az. Na. Ugye ugrás az nincs. Hello. At first, Stanley assumed he'd broken the map until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. Ugyanazt mondja, tehát nem ugyanaz, hogy Stanley már megint ki akart menni az ablakon. Into the nature of video game structure and its examination of structural narrative. Nem, Szikla, nem kell ezért szint váltani, nehogy váltsatok. Várj, azt sem tudom, hogy itt nálam az olvasható szín van-e. Ne nyomjál semmit. Addig... Igen, chat megjelentés, képernyő, chat kiemelés, törölt üzenetek, mindjárt rányomok az igenre. Hol van az olvasható? Jó, oké, hagyjuk, nem állítok semmit. Na, rányomunk a yes-re. Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just restart the game any old time you want, like right now. You could have done it just then. Now would also be an appropriate time to quit. Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate. I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. There once was a man named Stanley. Átment izébe. Bárdba. But the truth must be told, he was not very old and was quite particularly gay. A középkorban a bármelyik fogadóban ezt elkezdi énekelni, szerintem agyonverték volna. Vagy szurkálták volna. He did it all day in a meaningful way, but his brain had long ceased to function. Which is why he is in this parable. And lives an existence quite terrible. And if you are not strong and keep playing along, tényleg nekem megvan a Tim Burton, Rim Burton. Aranyos kis könyvecske. You too will become quite unbearable. Na? Egyébként rájöttem, hogy én már most kidobom szavazásba a Discordon a izét. Melyik izé Metroidvania menjem. És még egyszer mondom, aki nem hallotta volna, lesznek majd horrorok, csak február után. Jó hír! Márciusban 13, 14, 15, tehát így az a 3 nap, ott fullba lesznek streamek. 13-án biztos, hogy egy hosszabb napot tartok. Még egy 6 óránál is hosszabbat. Nem lesz 24, az biztos, hogy nem lesz. Majd lehet, hogy arra majd kérek ötletet, hogy mi légyen. De mondjuk nem tudom, miért kell nekem ötletet adni, tudom én. Mi az nem fog abban maradni? Picit gyorsabban légy szíves, drága Discord, mert ugye pörög az idő, meg megy a zene.
Jaj, ki mit rakott be, gasztronómiában van valami, de most nem nézem meg. Na, mi megy a streamben? Az, hogy éppen a streamer nézi a Discordját. Ezt a szavazást ezt el fogom indítani. Gyorsan megírom. Nem tudom még hogy, de valahogy elindítom. Na, úgy. Igen. Aki egyébként szeretné megkapni a Cold Stream lakó rangot, az legyen szíves nálam jelentkezni most már privátba. Mert valóban az be volt írva annó, de már nem tudom hova. Na? Mit teszel? Ja nem! Nem. Hú, erre most olvastam egy hülye poént, fazzeg. Hála jó Istennek, elfelejtettem. De én abban sem vagyok biztos, hogy ezt már felolvashatom. Hogy mit teszel? Milyen pecsenyét? Nem. Köszönöm Szikla. Ilyen szép Twitch-lő lettél. Egyik nap az aktuális Souls játék, a maradék 2 napban meg minden más. Nope. Na jó, majd közben, hogyha lesz idő, meg beszél a narrátor, akkor majd beírom. Na, akkor itt megint manuál újraindítás van. És előveszem gyorsan a kis segédletemet. Ezt a végét én ismertem. Van egy komoly vég. Na ezt most végig játsszuk el, erre kíváncsi vagyok, ezt nem csináltam. Quit to main menu. Setting, de... Micsoda? Az igen. Micsoda? Indítási beállítás. Hol van ilyen, hogy indítási beállítás? Accessibility. Player data, reset setting, delete setting, nem. Nem resetelünk semmit egyelőre. Lehet, hogy ezt a véget akkor kiadjuk, ha nem találom meg. Ja, akkor lehet, hogy nálam be van kapcsolva az olvasható szín, és ezért láttok ti más szín, mint amit én itt. Fú, vazzeg. Itt valamit be kéne írnom valahova, de hova? De ez csak PC-n van akkor? Language, várj, nincsen magyar. Kiderül, hogy van benne magyar, én akkor eret vágnék egyébként. Jó, hála jó égnek nincs, nem fogok eret vágni. Van cél, jó, hagyjuk. Írja be a konzolt a játékint, és futtassa a játékos, írja be a konzolba. Milyen konzolba? Valamit megnézzünk, aztán ha nem megy, akkor egy másik endingre megyünk, mert most akkor ezzel nem fogok szemezni. Ez lehet, hogy csak PC-n van. Nem, köszönjük. Nem, semmit nem ragált. Oké, ezt az endinget kiadjuk. Ó, bazzeg. Most ezt nem mondod. Ó, jó, gyorsan megcsinálod. Jézus Máriám, ezt nem most... de ezt miért nem rakták sorrendben nekem? Már csak 2 vége van egyébként, ha jól látom. Gyorsan elérünk egy befejezést, azt megnézzük, hogy mi lesz. Most azt kéne elérni, hogy kékre váltson egyébként ez a... De most ha jól látom, most fullba reszetelte magát egyébként az egész, ami baj. Várj, túl hosszú az a valódi befejezés, menjünk a másikba. Egyébként az is cél, hogy 4 perc alatt túl átmenjünk az egészen, mondjuk az inkább trófea. Azt, hogy melyik endinget érdemes választani, fogalmam sincs.
Menjünk itt előre, itt át egyenesen. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't Várj, 5 itt, years ago. aha. Oké. Stanley had now gotten himself so far off the Jézus beaten Mária. path that it Ja, seemed the tudom office melyik. had begun from Ezt so már far off the megcsináltuk. beaten path that it seemed the office had begun from so far off the beaten És kiderül, hogy innen path ment that a it seemed the narrátornak office a had hangja. begun from so far off the beaten path that it seemed the office had begun from so far off the beaten. You didn't think I was actually just a recording, did you? What a silly and trite explanation that would be. All the back and forth between you and me, all the absurd adventures we've been through, and it all turns out I'm just a tape recording? It was all just in Stanley's head. I bet that's the kind of twist you think is revelatory. I bet Lehet ebben a számítógépeden, az irodában, vagy valamelyik másik gépen valóban lehet írni. Az én gépemen biztos, hogy nem, az előbb azt próbáltam meg. De egyébként ez, amiről beszéltem, ez a... Mi a hivatalos neve? A komoly vég. Serious ending, gondolom. De a játék indítási beállításaiban kellene valamit indítanom, de ott nem, vagy beírnom, de ott nem tudok mit itt beírni. Na, mi is az újraindítás? Kék? Áj, mindenki álljon meg, most nagyon jó. Most így maradunk. Igen. Micsoda? Várj, elvileg a 426-os ajtó nyílik. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Welcome to the whiteboard ending. Ha! És az akció gombbal ugatunk. Ezt se láttam még egyébként. Az összes endinget így magadtól megtalálni. Nem baj, bekapcsoljuk a dogmódot. Milyen cuki már. És ennyi? Nem, ez ennyi. Felvegyük a vödröt. Warmth spread through Stanley's arms. With the bucket in his arms again, Stanley clutched the bucket tightly to his Csináljuk chest meg az and eredeti entered the véget, door. úgyhogy a vödör nálunk van. Más lesz a dumája ugye a narrátornak. Wow! Ó, várja, hol van a gyűjthető baba? Trust the competition instincts. Na várja, ugye nem mondod, hogy a diavetítőről kellett volna levennem. Vagy innen. Nem. Nem. Pazzeg, mik vannak ebben a játékban? Beszarok egyébként. Nem? Nem néztem meg a gépeket, na majd a következő indításra. Jó, de ott le volt írva minden, és nem figyeltem. Na mindegy. Kezdi előről a... Hol a projektor? Ott van fönt. Na? Igen, hogy találjuk meg? Ezt most végignézzük. Jó, oké, meguntam. Menjünk. Ajtó mögött nem nincs. Ó, kedvenc klozettünk. Oh, Stanley, can you feel it? The broom closet. It wants the bucket. You can feel that, can't you? The aura of jealousy. It's as clear as day. This broom closet believes it deserves the bucket. I can really feel it És now. le tudom rakni. It's a bucket. It belongs in a broom closet. That's what the broom closet is trying to say here. It's supposed to go with the other cleaning supplies. Good for you, Stanley. Oké, menjünk Don't give szasz. in. Don't hand over the bucket. Nem adtam át, nyugi. Stanley and the bucket walked upstairs to De the az boss's összes office. duma át van írva, mert a kezünkben itt van a bucket, azaz a vödör.
Ha-ha, szavasz. Ez a harmadik? Harmadik. Negyedik. And now I'm torn between Stanlerines and Figlies. What do you think, Stanley? What name better encapsulates the intrinsic sense of happiness that you get from seeing a small Egyébként nem number in the tartozik a corner of your trófái közül, hogy screen ezeket go up by szerezzük one? meg. Let me sit on it. I'm sure it will Eszméletlen come to agyafúrt me. trófái vannak. To be rich, is it a crime? To commit crimes, isn't it rich? What a life would be to have a pick just one. Mi van? Szép nagy WC egyébként. Hát ilyen kilátásban hallod, mondjuk semmit nem lehet látni. Biztos jó lehet őt trónolni. Igen. Már nem nyílik ki magától. Mi volt a kód? 45-28. Crushed by the weight of this revelation, Stanley may have broken down into an emotional dumpster fire, if not for the soothing presence of the bucket. 48-25? Now, in his darkest of hours, did the bucket's warmth and guiding light pierce the dark clouds of confusion and chaos? It would be with him always. The bucket would, and he knew it. The two of them were inseparable. At this point, Stanley was so absorbed in the tender spiritual connection he shared with the bucket that he didn't notice the keypad behind the boss's desk. Nor in his bliss of simply being near the bucket did he have any notion that the pin number for the keypad was 2845. 28-45, vazzeg, pont fordítva. A számok jók voltak, csak rossz sorrendben mondtam őket. But Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket Szerencsével Stanley beütötte a megfelelő kódot, mert nem azért, mert a narrátor mondta. This is certainly the most logical explanation. Igen, hogy így se tudtam, hogy visszafel lehet jönni a lifttel. Tehát a múltkor, amikor ezt nyomtam, ugye még szilveszter előtt, ez zseniális volt ezeket a végeket megnézni, mert volt benne olyan, amit nem ismertem. The elevator raced downward, plummeting towards an unknown fate. It would be all Stanley could do to keep himself together. Az a baj, hogy ez a játék, ez egy ilyen egyszer játszhatós cucc, hogy megcsinálsz benne egy csomó végigjátszást, azt utána már nem tud nagyon újat mutatni, de az az élmény, az viszont veszett nagy, szerintem. Már aki túl tudod látni ezen a öljön meg minden szörnyet, meg katonát, mert az a játék az FPS-ekben. Ez egy kicsit más. Nem arra, megyünk el előre, mert le kell állítanunk az agykontroll gépet. És azt mondta az úr, legyen fény. Ezek hány szoros tévék lehetnek? Az biztos, hogy ilyen 100-on túl. Én azt találtam neten, hogy a Serious Ending ez játékindítás előtt a Steamen kell beírni valamit, szóval nem kivitelezhető itt. Oké, köszönöm szépen, köszi. Igen, mert a guide, amit leszettem, az ilyen általános. 4-20, hanyasak vagyunk mi? 427, ott van a monitorunk. Középen. Nem tudom bezoomolni. Egyébként van egy olyan vibe az egésznek, mint annó a első Half-Life-nak. Hogy ott van egy ilyen kutató létesítmény, és akkor menni kellett. Jó, néha ott jöttek szörnyek. Hú, azt benyomnám egyébként. Egyébként tudnám nyomni. A notebookon játszom, és az megy a streamer gépbe. Egyébként azt tervezem, hogy majd a jövőben ilyen kisebb PC-s játékokat is nyomok, de egyelőre maradjunk még meg ezeknél. Emlékszem, amikor a régi asztali gépemet lecseréltem a notebookra, hogy csodájára jártam, hogy úristen, mennyivel jobban futnak a játékok, pedig ebbe a notebookban még videókártya sincs. Itt vagyunk az agy control facility-nél. Ezek a gombok mikre jók, az fogalmam nincs. Ki tart vissza? Ja, van itt a Half-Life-tól? Senki az ég adta világon egyébként. Figyeljetek, engem az, hogy mikor, mivel játszak, engem egy dolog tart vissza.
Na jó, inkább több. Leállítjuk. Hát leginkább az tud visszatartani a dolgot, hogy lesz rá kapacitás, mert azért most így, hogy kiszámoltam, hetente 15 órát streamelek, és ugye 3-4 projekt megy. És mindig így berakni egy újat, mindig jönnek újabb dolgok, amik érdekelnek. De ezt már számtalanszor mondtam, srácok, hogy a full time streamer lennék, vagy full streamer time? Vagy streamer full time? Na szóval valamelyik manifestáció ezeknek a szavaknak. Akkor se lenne elég időm, hogy minden nyomjak, amihez kedvem lenne. Játszani imádok, de az idő az egy olyan korlát, amit emberi elme nem tud átvágni. És azt hiszem, hogy a szövegben még mindig benne van a bucket. Mi van? Mi? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty. Until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Mi a Even pöcs? the city itself recognized the incredible calming presence of the bucket. Needed the soothing warmth. Ezével a buckettal, vagy a vödörrel nem hagyhatjuk el ezt a... Ne viccelj már velem! Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. Egy újabb végig játszásba. Most nem sárga, várjál, melyik számítógépen tudunk pöttyögni, ezt gyorsan megnézzük, de szerintem nem lehet, csak egy-két számítógépet le tudunk állítani. Ez iroda, vazzeg! Van egy ceruzahegyező, meg egy lámpa. Meg egy lufi. A lufira remélem még mindenki emlékszik. Az idő a legnagyobb luxus. Nem csak a játékok terén, szóval a legnagyobb. Igen, Krisza, megvan, tehát megfejtettem. Hála Istennek a több 10... Várjál? Hát a több mint 15 éves fórumozásomnak hála azért az ilyen elgépeléseket simán javítom fejben. Aminek megvan a hátránya is, egyébként azt ti már tapasztaltátok szerintem egyszer-kétszer 60-szor. Jó, melyik ending jön? Tehát ez a tábla megvolt, lyuk, milyen lyuk? Basszus, csak azt nem tudom előhozni, mert az a new feature-t kell előhoznom, de megpróbálom gyorsan egy másik végig. Az egyszer csak előjön, ha jól emlékszem. Itt, csak nem tudom előhozni. Bakker. Oké, akkor most felmegyünk. Nem vettem fel a bucketet. Bakker. Itt szerintem itt valahol van. There will be a reward for finding them all. Nem mondod, hogy kihúzza, ami megvan? Nearby a fireplace. Stairs, something to do with stars. Az a beszívott szoba lesz. De kurva jó, kilistázza, hogy melyikeket találtam meg. Kandalló körül, hát olyan a főnöknél van. Na most nem megyek föl, hanem lemegyünk. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Hey! Hol van a dog ending? Hoppá! You're getting close now, Stanley. You've nearly a Pathfinder ösztönöm, vazzeg! Igazi taniti vagyok. Warhammer 40 000, ha valaki nem tudná. Aki kíváncsi, annak elmesélem. Néha, amikor úgy kiürítem az agyam, ami nem egy nagy művelet nálam, akkor úgy megtalálok dolgokat. Szerintem így még a Lotto 5-öst is megtalálnám. Csak
Az, amikor ráfeszül az agyam, és az már nem jó, tehát nem ráfeszülni nem szabad. Na most itt ugye a végtelen körbe szoba lesz. Ugye megint egy folyósó, aztán parkoló után egy ilyen fehér-barna folyósó, aztán kék, aztán megint parkoló, aztán megint a fehér-sár, nem most a fehér-szürke. Ezek randomizáltan váltakoznak, de mindig itt megyünk körbe és körbe. Ezt megállok itt a italautomatán, és addig én megírom a cuccot, amíg a narrátor beszél. Ja, nem ezt húzom elő, mert ezzel csapdában vagyok. Egy kurva jó dolgokat mond itt a narrátor, de ezt a befejezést már egyszer előhoztuk. No. Stanley said to himself, this is all too strange, this can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming, he yelled. This is all a dream. De most mit csinálsz, te hülye? Úgy. A gépemmel vitatkozok, ne is figyeljetek itt. De figyeljetek csak. Na. And he thought to himself, I suppose I'll wake up soon. I'll have to go back to my boring real-life job pushing buttons. I may as well enjoy this while I'm still lucid. So, he imagined himself flying and began to gently milyen a játéknak a címe? The Last Then he imagined himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared. It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up. Igen, most már így az éjszaka van, egyre drogosabb. And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking? Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be? Az mikor lesz egyébként csak úgy? Believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for himself. Stanley is as awake right now as he's ever been in his life. Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain beyond a doubt that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could Demokrácia szimulátor teljes mértékben elhanyagoltam. Lehet, hogy fel kell vennem még egy moderátort, aki engem moderál, meg irányítgat erre, arra. Ne felejtsek el dolgokat. És Stanley elaludt. The press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons. Please. It's all I want. Egyébként kurva jól választották meg a narrátort. Hangnak annyira jó vibe-ja van. Szia Bartek! Halli, mi újság van? Épp a végigjátszásokat nyüstöljük itt a Stanley Parable miért mondok mindig Ultimate-et Ultra Deluxe-ban? Már nincsen sok egyébként hátra, úgyhogy lehet, hogy játékot váltok, aztán azt viszont ti fogjátok eldönteni, hogy mi legyen. Nem ébredt föl. Majd, hogy felébredt, csak ugyanott van. Please, someone wake me up. My name is Stanley. I have a boss, I have an office, I am real. Please, just someone tell me I am real. I must be real, I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black. Igen. Most nekem kéne egy böngésző. És egyből egy nő történetét meséli el a játék. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk.
And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man. He was obviously crazy, this much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day, the very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. És... Nem. Hülyeséget csinálok. Oké, elkezdődött egy új, mindjárt megyek, elnézést, bocsánat.